de a szívem mindig visszahúz. Tehát amikor ide hazajövök, akkor a szívem, a lelkem az repül szárnya. Édes picikám, hát Irenke néni vagyok. Jaj, Irenke néni. Irenke néni vagyok. Meg se ismertem. Drága, nézlek a tévébe, drága. Szia, jaj, drága. Mit akartok, édes? Csókolom. Csókolom, hogy van? Hát mit akartok, édes? Hát itt megnéztem a szülői házat. De sokszor jöttél Tojás Irenke nénihez. Így van. De szerettelek, de én is jártam hozzátok. Így van. Sajnos, hogy a szülők, anyuka is meghalt, apuka meg, is. Hamar. Hát apukád is tudod, hogy szeretett, meg anyukád is mindennaposokban. Így van. Nem tudtam, csak mondjak is. Ebben a házban lakik Irenke néni? Hát ugyanúgy kicsi ott lakok. De meghalt Gyula bátyád, édes, hát. 7 éve, drága. 7 éve kicsim. Egyedül vagyok, kiüt a magány. Kiült a magányrága. De nagy te, hogy tudtál a nagy tekinti ember lenni, fiam? Hogy tudtál bekerülni? Hogy nagy tudtál? Tekinti, drága, is. Hogy tudtál kicsim? Csak a villamos, csak csinálom a kukorodat. Amit vártam, hogy átöleljenek. Megcsináltad, kicsim. Megcsináltad. Van benned valami gyermek is? Valahogy így az enyém az, amit úgy énekelsz. Nagyon köszönjük neked, mert tulajdonképpen ezekért a pillanatokért érdemes élni nagyon. Nagyon alázatos ember vagy. Mindig úgy hallgatjuk a zenéket, hogy mindig mondod, hogy milyen az az előadó. Most már lehet minden Varga Istvános. Hihetetlenül kedves fazon vagy, és ez a szeretet egyszerűen árad a színpadról, és látod, hogy a közönség is megzabálja ezt, én is megzabálom ezt. De te sorsod attól függ, állítom, hogy mennyire fognak szeretni, mert egyébként tökéletesen énekelsz, mint Oláibolya és a többiek, érted? Te végtelen szeretet van benned, és ezt csak viszonozza, az ország kiderül. Mindenki.